Mi lett volna, ha az első világháború másként alakul? Ha egyetlen döntés, egy terv sikere gyökeresen írja át a 20. század eseményeit. 1914-ben a világ egy véres, elhúzódó háborúra készült, de a valóságban ismert 4 éves első világháború helyett itt egy gyors, könyörtelen német győzelem formálja át Európa és a világ jövőjét. Ebben az alternatív idővonalban a német Schlieffen-terv nem bukik el, épp ellenkezőleg, elsöprő sikerrel valósul meg. A német hadsereg áttöri az Antant védelmi vonalait Belgiumon és Észak-Franciaországon keresztül, majd ostrom alá veszi Párizst. A francia vezetés nem lát más kiutat. Fegyverszünetet kér, és Franciaország, a központi hatalmak egyik legnagyobb ellenfele, kiesik a háborúból. A dominó hatás nem várat sokat magára. Keleten az orosz birodalom meginog, a front összeomlik, a cári rezsimet belső válság és forradalom sodorja el. Egy évvel később már Oroszország is békét köt, és Németország keleti dominanciája megszilárdul. Egyedül Nagy-Britannia maradt talpon, de nem sokáig. A világháború rövid és döntő kimenetelű. A központi hatalmak győznek, és a történelem kereke más irányba fordul. Ebben az új világban nincs versailles béke, nincs náci hatalomra jutás, és nincsenek a második világháború borzalmai. De a béke mégsem hoz megnyugvást. Csak új típusú versengést, új kihívásokat. Ez a történet nem arról szól, hogy jobb vagy rosszabb lett volna így a világ, hanem arról, mi lett volna, ha a németek nyerik az első világháborút. A központi hatalmak győzelme után Németország más irányt vett, mint amiről tanultunk. Nem a romokból próbált meg talpra állni, hanem a győzelem súlyát kellett megtanulnia viselni. Az első világháború nem hozta el a politikai, gazdasági és társadalmi összeomlást, amely a radikalizmus melegágya lett volna. A weimári kísérlet helyett egy fokozatosan reformálódó, de autoriter berendezkedésű német császárság uralja a kontinenst, önbizalommal, nem pedig keserűséggel. Az első években ugyan megjelentek szélsőséges mozgalmak, kisebb nacionalista szerveződések, néhány forradalmi baloldali csoport, de nem tudtak gyökeret verni. A háborús győzelem nem teremtett bűnbakokat. Nem volt elvesztett háború, amiért a zsidókra, kommunistákra vagy nyugati összeesküvőkre lehetett volna mutogatni. A német néplélek nem dühöngött. Büszke volt. A katonák hazaérkeztek, nem megalázva, hanem hősként ünnepelve. Az utcákon nem éhező veteránok és kolduló özvegyek álltak, hanem győztesek és családok, akik végre a jövőt látták maguk előtt. Egy fiatal osztrák frontharcos is hazatért. Münchenben próbálkozott festészettel, majd elhelyezkedett egy veterán szervezetnél, amely a háborús emlékművek dokumentálásával foglalkozott. Adolf Hitler ebben a világban nem talált közönséget a szónoklataihoz. Amikor egyszer megpróbálta előadni nézeteit egy bajor tisztiklubban, közönyös csend fogadta és többnyire őrültnek nézték. A nacionalizmus, amit hirdetett, felesleges volt, senki nem volt rávevő. Az antiszemitizmus, amit belecsempészett a kocsmai szónoklatokba, nem talált utat magának. A német birodalomnak nem volt szüksége megváltókra, hiszen győzött. A gazdasági válság is másképp alakult. Bár az 1920-as évek végén Európát elérte az amerikai tőzsdekrak hatása, Németország saját gazdasági övezetére támaszkodhatott. A győzelem után megszerzett keleti piacok és a francia ipari területek stabil hátteret biztosítottak. A középosztály nem tűnt el, a munkásság nem radikalizálódott. A politikai életben a mérsékelt konzervatívok, keresztény szociálisok és liberálisok versengtek, nem pedig a barna inges katonai csoportok. A nemzeti szocializmus így sosem vált többi apró puffogásnál és zajnál. Nem alakult párttá, nem indult a választásokon, nem kapott szavazatokat, nem égetett könyveket. Az a hírhedt könyv sosem készült el, és a harmadik birodalom sem jött el, mert a második megmaradt. A német radikalizmus ebben a világban nem tudott áttörni. Nem volt történelmi seb az országon, amiből a méreg szétterjedhetett volna. A 20. század általunk ismert sötétsége helyett egy másik korszak vette kezdetét, más feszültségekkel, más konfliktusokkal. Németország és a központi hatalmak győzelme 1916-ban alapjaiban rengette meg Kelet-Európát. Az orosz cári birodalom, amely a háború súlya alatt meggyengült, hamarosan darabjaira hullott. Nem forradalom söpört végig, nem vörös diktatúra épült a romokból, hanem német protektorátusok hálózata vette át az irányítást. Moszkva helyett Berlin lett az új hatalmi központ a térségben. Az orosz forradalomnak nem volt sok esélye a német katonai jelenlét és politikai szigor mellett. A baloldali radikális eszmék, amelyek a valódi történelemben megváltoztatták a világot, ebben az időségben elnyomott lánként kihújtak. Nem volt új vörös hadsereg, nem volt kommunista államépítés. Helyette a német birodalom gondoskodott arról, hogy a politikai szélsőségek ne kerüljenek hatalomra, és az új rend stabil maradjon.
A keleti országokban, legyen az Ukrajna, a balti államok vagy Lengyelország, a németek bevezették a saját igazgatási és gazdasági rendszerüket. A helyi elnyomás nem volt annyira nyílt, mint a korábbi forradalmi lázadások idején, mégis szigorú és vaskezű volt. A lakosság alkalmazkodni kényszerült az új valósághoz, amely megakadályozta a korábbi káosz és anarchia visszatérését. Az ellenállási mozgalmak csak szórványosan jelentek meg, és hamar elfojtották őket. Az orosz birodalom területeinek elvesztése és a német protektorátusi rendszer stabilizálódása jelentős átrendeződést hozott a régió gazdasági és társadalmi viszonyaiban. A német birodalom nem csak katonai, hanem gazdasági egységet is kiépített a térségben, amellyel hosszú távra megerősítette pozícióját Európában. Ez a győzelem azonban nem hozott végleges békét a világon. Bár a vörös forradalom és a radikális eszmék nem kaptak teret, a társadalmi feszültségek más formában, de tovább éltek. A németek uralma alatt a népek nyugtalanok voltak, és láthatatlan, de állandó feszültség a jövő kihívásait vetítette előre. Hasonlóan, mint az 1800-as években Magyarországon az osztrák-magyar monarchia idején. Kelet-Európa ebben a világban a német birodalom hatalmi övezete maradt, amely nem engedte, hogy a vörös láng újra fellobbanjon, de a hamvait sem hagyta teljesen kihújni. A 20-as évek vége és a 30-as évek kezdete csendesen telt, de a felszín alatt Európa és Amerika között lassan hidegháború bontakozott ki. A német birodalom diadala Európában megváltoztatta a világhatalmi egyensúlyt, és az Egyesült Államok, amit a korábbi évtizedek elszigetelődése tartott távol a nagy európai konfliktusoktól, most új kihívással szembesült. Az amerikai politikai elit és titkosszolgálatok felismerve Németország növekvő befolyását megkezdték a titkos szerveződést Kelet-Európában. Itt a németek által közvetlenül uralt protektorátusok és befolyási övezetek mögött az amerikaiak csendben partizán csoportokat hoztak létre és támogattak. Ezek a fegyveres ellenálló egységek azzal a céllal jöttek létre, hogy megnehezítsék a német megszállás stabilizálását, és fenntartsák a reményt egy későbbi politikai fordulatra. Nem maradt tétlen a berlini vezetés sem. Míg Európa keleti felén az ellenállás növekedett, a németek a Karib-térség és Dél-Amerika felé fordították a figyelmüket. Lépésről lépésre építették ki propagandahálózatukat, ami az Egyesült Államok ellen irányult, feszültségeket szítva a helyi országok politikájában. Eközben gazdasági támogatásokkal igyekeztek biztosítani a dél-amerikai országok vezetőinek lojalitását, ezzel is megnyitva egy új frontot az amerikai térnyerés ellen. Ez a kétirányú stratégia, keleti partizánharcok és nyugati propagandahadjárat folyamatos versengéshez vezetett. A nyílt, fegyveres konfliktus helyett a titkos ütközetek, az információs hadviselés és a gazdasági manőverek váltak a fő hadszíntérré, hasonlóan, mint ahogy a valóságban az orosz-amerikai hidegháború alatt történt. A német-amerikai ellentét egyre jobban bonyolódott. A korabeli szakértők úgy gondolták, hogy a következő nagy küzdelem nem csak fegyverekkel, hanem inkább a nemzetközi gazdasági kapcsolatokkal és szövetségesek támogatásával fog eldőlni. És el is dőlt. A német-amerikai hidegháborúból végül Németország került ki győztesként, aminek a hatalma és befolyása csak tovább nőtt. Ezzel párhuzamosan pedig az Egyesült Államok befolyása még inkább meggyengült, a világ pedig hivatalosan is egy új, német vezetésű korszakba lépett. A hidegháború nem csak a német befolyás megerősödését, az amerikai gyengülését eredményezte. A 40-es években egy olyan fejlődés vette kezdetét, ami alapjaiban határozta meg a tudomány és az ipar fejlődését az elkövetkezendő évtizedekre. Az ipari és katonai fejlesztések fő fókusza a mérnöki munkán és a hosszú távú stratégiai célokon volt. A repülőgépiparban például hamar megjelentek az első sugárhajtású típusok, köszönhetően a német tudósok, mérnökök állami támogatásának. A katonai és civil repülőgépek mellett megjelentek az első prototípusok, amik már a felső légkörbe is képesek voltak eljutni. Ezzel párhuzamosan a német haditechnikai fejlesztések is új irányt vettek. A robotika és automatizáció korai formái megjelentek, amelyek segítették a gyártás hatékonyságát és a logisztikát. A számítástechnika kezdeti lépései is ekkor születtek meg. A német mérnökök dolgoztak az első modern számológépeken és az analóg számítógépeken, amelyek eleinte a birodalom fenntartásának segítésére szolgáltak. Az űrkutatás is megkezdődött. A sikeres német hadipari fejlesztések, különösen a ballisztikus rakéták lehetővé tették, hogy már az 1940-es évek végén elkezdődjenek az első űrutazások előkészítő munkái. Nem az Egyesült Államok és a Szovjetunió versenyeztek egymással, hanem Németország, immár világvezetőként sokkal gyorsabban haladt, mint bárki más. Az 1950-es évek közepén megkezdődtek a föld körüli kísérletek.
Ezek tulajdonképpen az első űrprogramok, melyek keretében különböző űrszondákat állítottak föld körüli pályára a németek. Ezek a korai műholdak pedig nem csak a hold felszín és a naprendszer vizsgálatát tették lehetővé, hanem kikövezték az utat az emberi űrutazások és az űrhajósok számára is. Ezeken felül az élet minden területén megjelent a technológiai fejlődés. Az infrastruktúra fejlesztése, a tömegközlekedés új formái és a kommunikáció robbanásszerű fejlődése megváltoztatta az emberek mindennapjait. Épp úgy, ahogy az általunk ismert világban is történt, viszont sokkal gyorsabban. A rádiózás és a televíziózás is elterjedt, de a korai digitalizáció előfutárai is kezdtek megjelenni, például a civil számítógépek. Mindezek a fejlesztések egy új, stabilabb világképet teremtettek az emberek számára. Egy olyan világét, amiben az emberek nem egy nagy háború árnyékában élnek, hanem a tudomány és az emberiség fejlődése felé vették az irányt. A német győzelemmel zárult világháború után Európa hosszú időre konszolidálódott. A központi hatalmak által kialakított új rend nem adott teret a szélsőségeknek, és bár politikai pluralizmus csak korlátozatlan létezett, az államok működőképesek és kiszámíthatóak voltak. A társadalmak többsége megerősödött, az intézmények megbízhatóan működtek, a háború utáni évtizedekben pedig a gazdaság folyamatosan növekedett. Az emberek hétköznapi élete évtizedekig a stabilitás jegyében telt. A munkalehetőségek bővültek, a nagyvárosok fejlődtek, az infrastruktúra modernizálódott. Az oktatás, az egészségügy és a közlekedés színvonala fokozatosan emelkedett. Bár a politikai nyitottság nem mindenütt valósult meg, a rendszer cserébe biztonságot, kiszámíthatóságot és hosszú távra tervezhetőséget nyújtott. A nemzetközi kapcsolatokban az Egyesült Államokkal való rivalizálás a fegyveres háború elkerülésével főként technológiai és gazdasági síkon zajlott. Ez a versengés új korszakot nyitott meg, az ipari fejlődés és az űrkutatás látványos előretörést hozott. Német vezetéssel megkezdődtek az első űrmissziók, és a kontinenseken átívelő információs és közlekedési rendszerek alapjai is megszülettek. Bár az ideológiai sokszínűség háttérbe szorult, az európai kontinens hosszú távon elkerülte a háborúkat, forradalmakat és társadalmi összeomlásokat. A német birodalmi berendezkedés saját ellentmondásai ellenére egyfajta rendet és működőképességet teremtett. Az emberek többsége ebben a keretben megtalálta a helyét. Dolgozott, tanult, családot alapított és tervezni tudott. Még ebben a fegyelmezett, racionális világban is megmaradt azonban valami. Egyfajta makacs, mélyen gyökerező nemzeti identitás, amely úgy élt tovább a népek szívében, mint egy régi dallam, amit sosem lehet teljesen elfelejteni, még akkor sem, ha a zene már másként szól. Az emberiség talán sohasem válik homogén egészé. A nemzeti identitás és a hovatartozás érzése erős maradt, és bizonyos országokban a német uralom elleni mozgolódás folyamatos volt. A 20. század nem vált a diktatúrák, háborúk és népirtások évszázadává. Ehelyett egy hosszú, csendes átalakulás korszaka lett, egy másfajta történetet kapunk, amely ugyan nem az egyéni szabadságot, hanem a fenntartható fejlődést és társadalmi rendet helyezte előtérbe. Te inkább egy olyan világban élnél, ami stabil és kiszámítható, de kevesebb szabadságot ad, vagy inkább egy szabadabb, de bizonytalanabb környezetet választanál? Írd le kommentben! Köszönöm, hogy velem tartottál erre az alternatív időutazásra. Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot és iratkozz fel a csatornára, hogy ne maradj le a hasonló tartalmainkról. Találkozunk a következő videóban is.